Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy mit érthetünk meg az egészségünkről és a táplálkozásunkról, a fogaink állapotából. Szeretettel köszöntök mindenkit! Senkit sem szeretnék meggyőzni arról, hogy márpedig nekem mindenben igazam van. Nem származik belőle semmilyen előnyöm vagy hátrányom, ha fontolóra veszed a videóban elhangzó információkat. Én realista vagyok, a valóságot keresem, hogy mi van a tényleges valóságban, és erre próbálok másokat is ösztönözni. Ezt fogjuk tenni ebben a videóban is. Rengeteg guru van, ide tartozik az orvosoknak egy jelentős többsége is, akik valamilyen vélt elképzelés alapján nagyon sokféle különböző dolgot mondanak és javasolnak. És ezekből nagyon sokat az emberek el is hisznek, mert sokan nem szeretnek a valóságban élni, a valóságtól az emberek többsége retteg, így könnyen elfogadják azokat a dolgokat, amelyek nem valóságosak. A nagy változás az életedben akkor kezdődik, amikor abba hagyod a dolgokat olyanoknak látni, mint amilyeneknek lenniük kellene, és elkezded őket olyannak látni, mint amilyenek valójában. Egy kis spirituális bevezető után nézzük is akkor a fogakat. A természetük szerint a természetben élő állatoknak nem szuvasodnak és nem rothadnak el a fogai, mert azt eszik, ami a legjobb számukra. Honnan tudjuk ezt biztosan? Hát ha olyan szinten lenne járványos a fogszuvasodás, a fogromlás egy adott állatfaj körében, ahogy az embernél, akkor az adott állatfaj nem tudna rendesen enni, akár növényevő, akár húsevő. És ha nem tud rendesen enni, vagy egyáltalán nem tud enni, akkor kihal az adott állatfaj, mert nem tud vadászni, nem tudja megrágni a füvet, a leveleket. A természetben nincsenek fogorvosok, hogy kijavítsák az antilop, a gepárd, a koala, a farkas fogait, és nem tesz fel senki sem fogszabályzót a medvének. Nincs fogorvos, hogy kihúzza az oroszlán fogait, mert mondjuk nem férnek el a szájában, ahogy ez az embernél napjainkban egyre gyakoribb. Ugye egyre több embernek kell kihúzni a bölcsességfogát, mert nem fér már el a szájában, mert nincs, hogy hova kinőjön. Miért van ez így? Vagy az őseink, akik még vadásztak és nem foglalkoztak ugye mezőgazdasággal, volt-e ilyen problémájuk? Hát nem valószínű. Mert nem valószínű, hogy a természet úgy hozta létre az embert, hogy a bölcsességfog az mondjuk fölösleges legyen, és ki kelljen húzni. Aztán miért csak az emberre jellemző, hogy egymásra nőnek a fogai, nem szép egyenletesek? Mert az ember ugye nagyon nem azt eszi, amit ennie kellene. És akkor elő lehet ismét venni a sok gurunak az ide vonatkozó okosságait. Ugye az ember mindenevő, ezt már biztos sokat hallotta mindenki. A legtöbbünk mindenevőként nőtt fel, ettünk mindent. Akkor miért van 10-ből 7 embernek a fogak elhelyezkedésében hiba ugye a szájban? Tehát fejlődési rendellenességek, rések a fogak között, egymásra növések, torlódások. A fogak azért nem nőnek szépen egyenletesen, megfelelően egymás mellett az embernél, szinte mindenkinél van ilyen, nekem is van ilyen a számban, mert a fogak nem kapják meg gyerekkorban a tápanyagokat. Nem jut hozzájuk elegendő tápanyag, aminosav, vitamin, ásvány. Mert ugye a mindenevés, ami ugye egy külön propaganda volt a 20. században, az végül oda vezet, hogy jelentős növénytúlsúly lesz a táplálkozásban, mert növényből nagyon sokféle van. Húsfajtából, tehát állatfajtából, amit ugye megeszik az ember, azt nagyjából egy kezünkön meg tudjuk számolni, hogy hány fajta van. Van 100 féle növény, és 5 féle állat, amit eszünk, így ha azt mondjuk, hogy mindenevők vagyunk, akkor az ugye végül oda vezet, hogy mindenből eszünk keveset, így végül a számunkra igazán fontos és tápláló ételek, az állati eredetű ételek a táplálkozásunkban nagyon kis arányt tesznek majd ki ezen logika alapján. A növények többsége ugye lugosítja a gyomrot, tehát csökkenti a sav erejét, ami rontja a fehérjék lebontását, ami végül aminosav hiányhoz, vashiányhoz, kálciumhiányhoz vezet. A növények nagy többsége nem tartalmazza a testünk számára szükséges összes aminosavat, tehát ha
nem kombináljuk jól össze őket, akkor mindig lesz aminosav hiány, amiből ugye a fogak felépülnek, arról nem is beszélve, hogy ugye a növényekből sokkal alacsonyabb hatásfokkal tudja csak hasznosítani a testünk a fehérjét. A növényi olajok csökkentik a gyomorsav termelődését, és rengeteg növény tele van olyan anyagokkal, fitátok, oxalátok, tanninok, amelyek gátolják a mikrotápanyagok, az ásványok, a nyomelemek hasznosulását. De a fog az már csak egy jelzés. Amikor már a fognál problémák vannak, akkor az azt jelenti, hogy a testünk belső szervei is fokozottan hiányt szenvednek mikro- és makrotápanyagokból. A fogak torlódása, nem megfelelő fejlődése csak jelzi azt, hogy fokozott tápanyaghiány van, vagy volt a szervezetben. Amikor paleoantropológusok vizsgálnak egy ősi koponyát, és meg akarják állapítani, hogy az adott sapiens mezőgazdasági termelésre való átállás előtt vagy után élt, akkor két dolgot vizsgálnak meg általában elsőre. A koponya méretét és a fogak állapotát. A vadászó sapiens koponyája nagyobb volt a térfogata, mert rengeteg húst és zsírt evett, és a fogai tökéletesek voltak. Tehát ha azt látja a paleoantropológus, hogy a fogazata szép, egyenletes, nincsenek össze-vissza növések, nincsenek szuvasodások, tudja, hogy az adott sapiens még nem fogyasztott sok növényt, tehát még vadászó életmódot folytatott, és a táplálkozását döntően az állati hús és zsír tette ki. Mert az állati húsból és zsírból juthat hozzá megfelelő mennyiségben az emberi szervezet makro- és mikrotápanyagokhoz, hogy például a fogai tökéletesen fejlődjenek gyerekkorban. Ugye azt is talán már mindenki tudja, hogy a fogak a cukortól romlanak el. Az ételekben lévő cukrok és keményítő hatására a fogzománc ásványanyaga oldódni kezd, elszaporodnak tőlük a baktériumok, majd szuvasodás alakul ki. De a cukor nem csak a fogakat rothasztja el, hanem a belső szerveinket is. Egyetlen egy állat sem csinál ilyet a természetben. És ugye ezzel nem azt akarom mondani, hogy ne egyél cukrot, csak az összefüggésre próbálok rávilágítani, mert még egyszer számomra teljesen mindegy, hogy te mit teszel, megfogadod-e azt, amit mondok, vagy sem, nekem semmilyen előnyöm vagy hátrányom nem származik ebből. Ugye mi a cukor, miben van sok cukor? A gabonafélék, a rizs, a burgonya, a gyökérzöldségek többsége, a belőlük készült ételek, a gyümölcsök, szirupok, gyümölcslevek és a modern finomított ételek. Nem csak az édességtől lesz szuvas a fog, nem csak az édes italtól rothat el a fog, de minden olyan ételtől is, ami például gabonából készül, amiben keményítő van. Aztán miért kell egyre több embernek kihúzni a bölcsesség fogát? Mert az állkapocs nem nő akkorára, amekkorára nőnie kellene. Így nem fér el a szájban az összes fog. De mitől lenne megfelelő méretű az állkapocs? Hát egyrészt attól, hogy vízbe bőségesen fehérjét a gyerekkorban az ember, és az hasznosul is, ami leginkább ugye ismét csak állati eredetű ételeket jelent, másrészt pedig a rágástól. A rágással tartjuk kondiban a fogainkat, az állunkat, a rágástól erősödnek az állkapocs izmai. Az embernek szüksége van arra, hogy sokat rágjon, ez a normális, ez a természetes, és nem csak az állkapocs mérete miatt, ez csak egy apró tényező. A rágás áttételesen kihatással van ugye az egész légzésünkre is, a sok mai légzési probléma, orsrövényfeldülés, alvási apnoé, mind-mind a rágás hiányára is, vagy főként vezethetők vissza. A rágás fokozza a gyomorban és a hasnyálmirigyben az emésztőnedvek és az enzimek termelődését, ami hatékonyabbá teszi az emésztésünket, ugye ez ugye összefügg sok emésztési problémával, csökkenti az éhség és a túllevés esélyét, valamint alacsonyabb étkezés utáni vércukor szintet eredményezhet. Rengeteg mai étel ugye puha, még a húsok is, rostmentesek, nem esszük meg a rostos részeket az ételekből, vagy a húsokból, ugye a rágós részeket. Én amikor csak lehet, kifejezetten keresem
azokat az ételeket, amelyeket sokat kell rágni. Rágós húsokat, porcokat, leveles zöldségeket, például a leveles kelt jó sokáig kell rágni. A szájban lévő káros baktériumok szoros kapcsolatban vannak a szív- és érrendszeri betegségekkel is, például a Streptococcus gordoni, ha elszaporodik a szájban, elvándorol a test különböző részeibe, ízületi problémákat okozva, és jelentősen növelve a szív- és érrendszeri betegségek esélyeit. Ez a szájból eredő baktérium, de mások is, jelentősen képesek növelni a vérrögök kialakulásának esélyeit. Mitől szaporodnak túl a szájban ezek a baktériumok? Igen, ismét ugye a cukortól. Egy kutatásban a stroke-on átesett emberek 84%-a esetén találtak a vérrögben, a szájból, a fogaktól származó baktériumokat. Vajon a természetben, a természetük szerint táplálkozó állatoknak van-e ilyen problémájuk, hogy a szájukban túlszaporodó baktériumoktól agyvérzésük lesz? Szerintem mindenki tudja a választ. A fogak számára egyébként van egy a cukornál is sokkal romboló vegyület, ez a citromsav. Azért, mert a citromsav nagyon erős kelátot képez a kálciummal, nézd meg a különböző szénsavas és egyéb üdítőitalokat, gyümölcsleveket, nem nagyon találsz olyat, amelyikben ne lenne citronsav, és általában sok van bennük. És ugye, ha ezeket folyamatosan nagy mennyiségben isszuk, az ugye hosszú távon jelentősen csökkentheti a fogakban a kálcium mennyiségét, ami a fogak gyengüléséhez vezet végül. Ehhez a videóhoz kapcsolódóan javaslom azt a videót megtekinteni, amit a fog és fogíny gondok okairól készítettem korábban. Köszönöm, hogy végignézted a videót, ha tetszett, segíts a terjesztésben, kedveld és oszd meg másokkal is. Jó egészséget kívánok neked, találkozunk a következő videóban, addig is az egészség legyen veled!